egyébként általában a félig. A Fidesszel szemben a Jobbik nem általánosságokról, közhelyekről szeretné megkérdezni az embereket, és nem is adatgyűjtés céljával hirdet konzultációt, hanem valódi égető problémákkal foglalkoznak, mondta a Jobbik elnöke Egerben. Vona Gábor példaként említette az egészségügy finanszírozását, a szakképzés újraélesztését, és azt a kérdést, ami a politikusok családtagjai vagyonnyilatkozatának nyilvánosságra hozataláról szól. Mielőtt a lakosságot levélben megkeresik, egyeztetnek az érdekképviseletekkel, szakmai szervezetekkel, így a lakossági véleménygyűjtést társadalmi konzultáció előzi meg. Mielőtt postai formában megkeresnénk az embereket, és eljutnánk minden egyes magyar háztartásba, ezelőtt a szakmával, a civil szervezetekkel, az érdekképviseletekkel is konzultálni kívánunk, már egyáltalán arról, hogy milyen kérdésekkel és milyen lehetséges válaszokkal keressük meg a magyar társadalmat. Tehát nem spóroljuk meg a társadalmi egyeztetésnek a körét. A tájékoztatón Mirkóczki Ádám honatja azt mondta, a terrorizmusról és migrációról szóló Fidesz által kezdeményezett parlamenti vitanap pusztán pótcselekvés, hiszen a kormánynak konkrét tervezete van, amihez az ellenzék módosító javaslatokkal élt. Dudás Róbert megyei önkormányzati képviselő, a Jobbik megyei elnöke az eseményen arról szólt, több megyei közgyűlési bizottsági ülés is elmaradt kedden, mert azok fideszes elnökei nem jelentek meg a tanácskozáson. Úgy fogalmazott, emögött a kormánypárt országgyűlési képviselőinek belharca húzódik meg. Azt mondta, kérni fogja a közgyűlés elnökétől, hogy szankcionálja a távolmaradásokat. Amennyiben viszont a magatartás a kormánypárti képviselők részéről nem változik, akkor kérni fogjuk és javasolni fogjuk a testületnek a feloszlatását, hiszen komoly feladatok előtt állunk, melyek megvalósítására komoly képviselőkre van szükség. Úgy véljük, és a tények azt gondolom minket igazolnak, hogy a kormánypárti képviselői padsorokban komolytalan képviselők ülnek. A tájékoztatót követően lakossági fórumot is tartott a Jobbik, ahol a valódi nemzeti konzultáció elnevezésű kezdeményezés három fő eleméről, azaz a korrupcióról, az oktatásról és az egészségügyről fejtette ki véleményét, mások mellett Vona Gábor.